Udvardiné Lukács Ilona vagyok, a Hungária Komondor Klub elnöke, és a Szent Miklósi Kéktavi Komondor Kennel alapítója férjemmel együtt. Ezt a kennelt 1980-as években alapítottuk. Férjemnek mindig vadászkutyái voltak, elsősorban magyar vizslák. Én nem nagyon kerültem közel a kutyákhoz, otthon a szülői házban nálunk nem volt kutya, így a férjem kapcsán kerültem kapcsolatba a kutyákkal. Míg nem egyszer egy reggelen az udvarra kiteregetett ruhákat elvitték a kötélről, és akkor én úgy döntöttem, hogy mindenképpen kell egy házőrző a portára. Én ragaszkodtam ahhoz, hogy magyar fajta legyen, és akkor elindultunk magyar fajta nézőbe kuvaszt kerestünk, megnéztünk néhány kennelt, aztán végül is a komondornál kötöttünk ki, karakterében nekem jobban tetszett ez a fajta. Nyilván utána is olvastam, hogy melyik fajta mire való, mert nekem az a véleményem, hogyha valaki kutyát keres, akkor fel kell készülni, hogy mire kell használni, tehát nem szobakutyát akartam, hanem egy területőrző és magyar fajta pásztorkutyát, így kerültünk a komondorhoz. Míg nem a férjem egyszer hazaállított egy 5 hónapos komondor szukával, úgy hívták őt, hogy Barbie. A lelki világomat ismerte, ha nem volt jó kedvem, akkor nem ugrált föl, mert ugye fiatal kölyök kutya, amikor én kimentem az udvarra, akkor játszani akart, rögtön rám ugrott hátulról, oldalról, futott előttem, ő szeretett volna velem játszani, amikor viszont rossz kedvem volt, akkor csak bandukolt mellettem, néha rám nézett, és akkor átvette az én hangulatomat. Szent Iváni Torkos Terka alapította meg a kennelünket, őt 1981-ben vásároltuk, és vele elkezdtünk kiállításokra járni, majd 3 éves korában befedeztettük, és akkor volt az első komondor almunk, ami eszméletlen nagy élmény volt, amikor megszülettek a kiskutyák, tele volt az udvar hógolyókkal, úgyhogy nagyon-nagyon megszerettem a fajtát. Amikor aztán már komolyan belefolytam a komondorozásba, akkor nyilván nagyon sok irodalmat összeszedtem és tanulmányoztam. Tehát 1500-as évekből is vannak írásos emlékeink. Eléggé sanyargatott sorsa volt a komondornak, főleg a II. Világháborúban nagyon kevés egyedszám maradt meg, ugye a tanyákra nem tudtak a katonák bejutni másképpen, csak úgy, hogy lelőtték. Tehát a komondor egy mesgyekutya volt, nem volt kerítés a tanyákon, de ő tudta a tanya határokat, azt körbejárta, és úgy őrizte, mintha kerítés lett volna. Tehát igazából itt volt a legnagyobb probléma, amikor ugye az állomány nagy részét kiirtották, és csak azzal lehetett gazdálkodni, ami megmaradt. Írásos emlékek alapján azt tudjuk, hogy vándorló őseinkkel került a Kárpát-medencébe, vándorló pásztorokkal, akik a nyájat, a guját őriztették a komondorral, és nagyon fontos volt, hogy fehér színű volt a komondor, mert ugye a sötétben nem lehetett más betolakodó állatokkal összekeverni. Ezt szeretném kihangsúlyozni, hogy a fehér szín nagyon lényeges, mert bizonyára sokan hallottak róla, hogy a 90-es években próbáltak előállítani fekete komondort. Ez, mint kiderült, a fekete orosz terrier és a komondor keverékéből, tehát a fekete szín az domináns szín, a komondor pedig a fajta jellegénél fogva szintén egy domináns fajta, tehát a kettőből tökéletes fekete komondor jellegű kutyák jöttek ki, amik aztán természetesen nem komondorok voltak, és hát a Hungária Komondor Klub mindent megtett azért, hogy ezt a tévhitet, hogy van fekete komondor, ezt szétoszlassa. Nagyon fontos tudni a komondorról, hogy ugye területőrző pásztorkutya a területén magabiztosan és megfélemlíthetetlenül viselkedik.
Azonban, ha kimozdítjuk, például kiállításra megyünk egy komondorral, teljesen megváltozik a karaktere, beilleszkedik, tehát szocializált kutya ma már a komondor, és ha emberek közé kerül, akkor teljesen úgy viselkedik, mint egy normális, bármilyen fajta, akinek az a dolga, hogy akkor ugye fölvezetjük, megmutatjuk, és nem bánt senkit. Azonban, hogyha bejön valaki a területére, az ő territóriuma, azt annyira féltve őrzi, és a legfontosabb dolog az, hogy a komondor nem tépi szét az embert, nem marcangolja, hanem leteperi, és ráfekszik, és őrzi addig, amíg meg nem jelenik a gazdája, és akkor átadja neki, tehát meg tudja, hogy mi a feladata. Nagyon sok történetet hallottam saját tenyésztésű kutyáinkról is. Az egyik művészházaspárnál volt Szentendrén egy komondorunk, és ők a téli hónapokban benn laktak Pesten, viszont néha kijöttek megetetni, megitatni 2 naponta a komondort. Ott nem volt bezárva a kapu, nyilván senki nem akart bemenni, viszont szétfagyott a vízcsap, és akkor a szomszéd gondolta, hogy átmegy, és elzárja, hogy ne folyjon a vízvilágba, és hát majd jön a gazda, és akkor megoldja a problémát. Igen ám, csak a komondor úgy gondolta, annak ellenére, hogy ismerte az embert, hogy mi keresni valója van itt, mikor nincs itthon senki, fogta magát, letepelte, és ráfeküdt. És az volt a szerencséje, hogy ugye hát a komondor melegítette, tehát nem fagyott meg, és délután jöttek a gazdák, és akkor felszabadították őt a komondor alól, de hát végül is teljesen jól végezte a feladatát. A komondorról nagyon fontos tudni, hogy az ősi tulajdonságokat génjeikben hordozzák. Ami azt jelenti, hogy igazából tanítani nem kell, mert az őrző-védő tulajdonságok automatikusan benne vannak. Persze ez nem azt jelenti, hogy kölyökkorban nem kell foglalkozni a kutyával, mert minden kutyafajtával kell, tehát az alapvető dolgokra meg kell tanítani, de semmi olyan tulajdonságra nem kell. Ő önmagától tudja azt, hogy a rábízott területet, a rábízott értékeket őrzi. Félelemkeltő a megjelenése, hiszen egy robusztus fajtáról van szó. Tömegében ugye egy 60-70 kilós, attól függ, szukakan, és marmagasságban 65-70 cm-es kutyáról van szó. Tömegében olyan megjelenést produkál, amitől az ember megretten első látásra, és ez nem is baj. Viszont a családtagokat, a gazdáját nincs ilyen probléma. Ha én most hozzánk jön valaki, és én itthon vagyok, akkor bárki bejöhet, ha én ott vagyok. Viszont ha nem vagyok ott, akkor senkit nem enged be. Ez nagyon fontos, hogy erre soha nem tanítottunk egyetlen komondort sem. Tehát a kiskutyákban is már benne van ez az őrző tulajdonság, és szintén, amit már elmondtam, hogy a területőrzés is génjeiben van. Tehát télen lehet látni, amikor leesik a hó, és körbejárja a kerítés mellett az egész területet, mi elég nagy területen lakunk, és körbejárja, és lehet látni, mert a hó ki van taposva. Hát ő éjszaka 1 óránként, 2 óránként, ahogy ő úgy gondolja, körbe megy. A komondornak nem nagyon jó, hogyha valaki ismeri a tulajdonságait, egy olyan helyet kialakítani, mondjuk egy dombot, amire ő napközben nem sokat dolgozik, mert nincs feladata, de a domb tetejére szokott feküdni általában, és onnan körbe szemléli a területet, és ha valami mozgás van, akkor ő azonnal ugrik. Nagyon érdekes, hogy röptében 180 fokos fordulatot tud tenni. Tehát igazából a levegőben megpördül, és mondjuk úgy támad, hogy mögötte megjelenik valaki, és abban a pillanatban. Egyébként családcentrikus, nagyon szereti a gyerekeket, vannak ismerőseim, több embertől hallottam, több komondorostól hallottam, hogy a gyerek úgy tanult meg járni, hogy a szőrébe kapaszkodott. Tökéletesen el van a komondor a kis gyerekekkel is, a család minden tagjával. Nagyon érdekes, hogy külföldön is népszerű a komondor. Szinte a világ minden részén van, Izraeltől kezdve, Oroszországban most nagyon népszerű,
nekünk is van kint 2 komondorunk Moszkvában, nagyon szeretik ezt a fajtát, sok van Németországban, és hát a környező országban, Erdélyben, Szlovákiában, a cseheknél is. Cseheknél van egy komondoros barátunk, aki beteg embereket rehabilitációra használja a komondort magát. Tehát nagyon érdekes, hogy jól megvannak a beteg emberekkel ez a kutyafajta. Sok esetben hallom azt, hogy azért nem válasszák ezt a fajtát, mert hogy problémás a szőrkezelése. Hát én ilyenkor mindig azt szoktam mondani, hogy minden kutyafajtának kell ápolni a szőrét, a sima szőrűnek is, van amelyik vedlik, a komondor például ugye nem vedlik, viszont valóban ez a zsinóros, ugye 3-féle szőrtípus van a komondornál, a nemezes, a szallagos és a zsinóros szőrzet, ezzel nyilván kell foglalkozni. Általában 7 hónapos korban szoktuk elkezdeni a tincsek, ahogy adják magukat, azt végig kell húzni a bőrig. Amelyik komondornak nagyon sok az ajszőrzete, azzal kicsit több a probléma, de hát ezt rendszeres kezeléssel a kutya imádja, mert mellé fekszik az ember mellé, és akkor menet közben ott elbeszélgetünk vele, és szétszedjük a szőrének egy részét, aztán a következő alkalommal a másik részét. Tehát ez egy pár órás tevékenység, és akkor utána ezt nem kell megismételni naponta, hanem bizonyos időközönként, ahogy nő a szőr, utána kell húzni a bőréig. És akkor ad egy ilyen gyönyörű formát a komondornak, hiszen a komondor ékessége a szőre. De attól sem kell visszariadni, hogyha valaki végképp nem tudja ezt megoldani, akkor meg le kell nyírni. Ugye régen a juhászok, pásztorok a birkanyíráskor a komondor szőrét is letolták a birkanyíró késsel, ollóval, bármivel, és ez nem okozott problémát, mert ugye tavasszal megnyírták, és mire jött a hideg, addigra már 2-3 centis volt a szőre, tehát abszolút nem fázott. A szőr még azért is fontos, ugye hát régen, amikor még abban a funkciójában dolgozott a komondor, hogy farkasoktól, medvéktől kellett megvédeni az állatállományt, akkor ezen a vastag szőrön ugye a vadállatok nem tudtak harapni, mert ez a szőr megvédte. Főleg ugye, amikor nem ápolták ennyire, akkor ez összeállt, és egy páncélt alkotott. A komondor egy egészséges fajta. Nagyon kevés olyan betegségről tudunk, ami örökletes. Tehát van a diszplázia, ami a nagytestű kutyafajtáknál előfordul, hát a kistestűeknél is előfordul, de gyakrabban a nagytestűeknél. Ez hál' Istennek komondornál nem jellemző. Ami viszont probléma, az entrópium, ami azt jelenti, hogy laza a szemhéjszél, és ezáltal befelé fordul, és a szőr, ami a szemhéj szélén van, az irritálja a szemet, begyullad, hát ez egy nagyon kellemetlen betegség, és sajnos örökletes. Ezt meg lehet műteni, de tenyésztésbe nem szabad ilyen komondort állítani, mert örökíti ezt a problémát. Ez az egyetlen olyan betegség, ami jellemző a fajtára. Ezért is fontos, az ma már a hibáknál nem említettem, de nagyon fontos, hogy nincsen a komondoroknál foghiány, hál' Istennek ma már. Kezdetben, amikor én 20-30 éve elnöke lettem a klubnak, akkor még elég sok foghiányos komondor volt. Aztán így próbáltuk úgy szelektálni, hogy ezek már megszűntek, mert nagyon fontos ugye a hús tépéséhez, hogy minden foga meglegyen, minden fognak funkciója van. Sajnos el kell mondanom, hogy a komondor állomány egyedszáma nagyon kevés. Általában olyan 200-250 egyed születik egy évben, amiről tudunk és amiről papír van. Persze vannak olyan tanyák, amiről nem tudunk, és ott vannak azért értékes komondorok, de nem papírozzák le az emberek. És az egész állomány, amiről tudunk, az általában egy ilyen 2000 magyarországi állomány. Hál' Istennek van, mint mondtam, külföldön is néhány. A komondor, ezért is lenne fontos, hogy népszerűbbé tegyük a fajtát, és ebben nagyon-nagyon fontos szerepe van a Hungária Komondor Klubnak, akik olyan rendezvényeket, népszerűsítő rendezvényeket szerveznek, ahol nagyon sokan megismerkedhetnek a fajtákkal. Még nagyon fontos, hogy
hogy a klubnak nagyon sok fiatal tagja van, és a fiatalok körében nagyon népszerű ez a fajta. Azt hiszem, hogy talán a fajta őszintessége és megbízhatósága az, ami megfogja a fiatalokat, és ennek én nagyon örülök. 1980-ban kerültünk ugye a Komondorral kapcsolatban, és a Szent Miklósi Kéktabikennel alapítói vagyunk. Azt most már elmondhatjuk, hogy körülbelül olyan 300 egyed, 200-300 egyed született nálunk, és ebből a világ minden részén van kiskutya. Nagyon büszkék vagyunk az eredményeinkre, nagyon sok díjnyertes kutyánk volt, és hát hál' Istennek még mai napig is van, és arra is büszkék vagyunk, hogy alapító kutya is volt kint Amerikában tőlünk, aztán került ki Izraelbe, ahol csirkefarmot őrzött, tehát sőt Németországban egy ékszerboltot őrzött a Komondor. Senki nem akarja elhinni, de való igaz, és amikor elpusztult, akkor azt mondta a gazdája, hogy ő mindenképpen Komondort fog vásárolni, a következő is az lesz.